...2018-ban, amikor Orbán Viktor túl volt a harmadik kétharmados győzelmén, Erdélyben egy új nagyívű szövetségi programot hirdetett. Úgy látom a történelmi helyzetet, hogy véget ért a 100 év magyar magánykorszaka. Felvázolta egy Kárpát-medencei szövetség tervét. Van egy ajánlatunk a szomszédaink számára, hogy kössük össze immáron végre és komolyan az országainkat egymással. 4 évvel később egy újabb kétharmados győzelmet követően már így áll a szövetségi politika. Hazám, Magyarország, Európa magányos csillag állama. Tehát mégsem ért véget a 100 év magyar magány korszaka. Sokan mondták, hogy más lettem, pedig csak mentem, a dolgomat tettem. Egyedül járok, nincs mellettem senki, az ében a szívem elvesztem. Mostanra Magyarország körül az összes klubban megfagyott a levegő. A szomszédunkban brutális háború dúl, nyakunkon egy kiadós gazdasági válság, mi pedig magányosan állunk Európa közepén. Hogy jutottunk idáig? Mentek a dolgok rendben, sokszor kezdtem, mert mentem a tesztem. Pihenne a lelkem, a testem megy, haladok a csúcson, nem állok meg. Ezek a magyar katonák 5 napja már egy NATO tagországban szolgálnak. Magyarország 1999-ben csatlakozott a Katonai és Védelmi Szövetséghez, a NATO-hoz. 2004-ben az Európai Unióhoz, 2010-ben Orbánék hatalomra kerülése után pedig lendületet kapott a 91 óta létező visegrádi négyek együttműködés is. Kezdjük az Európai Unióval. Az Orbán kormány az Unióval tulajdonképpen kormányzásuk kezdete óta fasírtban van. Üzenjük most innen ennek az Európának! Soha nem leszünk gyarmat! Több mint egy évtizede tart az acsarkodás egy olyan klubbal, amiben ugye egyrészt önként léptünk be, másrészt ha akarnánk, bármikor kiléphetnénk belőle. Aujourd'hui, Monsieur Orbán, vous êtes sur le chemin de devenir un Chavez européen. You are not Hungary, you are the government of Hungary, and Hungary is far more eternal than you are. Ön jobban gyűlöl bennünket, konzervatív keresztényeket, mint amennyire szereti Európát. A kapcsolat mostanra mélypontra jutott. Az Európai Parlament nagy többséggel elfogadott egy állásfoglalást, amelyben kimondják, Magyarország többé már nem demokrácia, hanem választási autokrácia hibrid rezsimje. Jó, hát lehet, hogy az Európai Parlament nem tartja sokra Magyarország politikáját, de cserébe azért a Fidesznek sincs valami nagy véleménye az Európai Unióról. Ezt nektek. Brüsszel elhibázta, elrontotta, elbaltázta. Az Európai Unióból Szovjetuniót csináltunk. Brüsszel élesítette a soros tervet. Brüsszel elrontotta. Szerencsétlen, gerinctelen, csúszómászó. Meg is szavazták a Magyarországot nem tudom hányadszor elítélő, egy aktuális rohadék által összeállított jelentést. A helyzet odáig jutott, hogy a kilépés egyre gyakoribb téma a magyar nyilvánosságban. A mai beszélgetés címe Huxit. Az elmúlt hét közéleti diskurzusát átszövi a Huxit. Hogy lehet olyan pont, amikor az Európai Uniós tagság sem evidens kérdés már. Az unión kívül is van élet. A kilépésnek vannak határozott előnyei. Még a Fidesz egyik udvari pártja is a választások után úgy döntött, hogy nem elégedett a saját elnevezésével, és Volner pártról Huxit pártra változtatta a nevét. Ki kell lépni János az Európai Unióból, vagy sem? Ki kell lépni természetesen, ezért hoztuk létre a Huxit pártot. Tehát a Huxit, amit azért eddig nem sokan vettek komolyan, aktuális kérdése lett a magyar belpolitikai életnek. Orbán Viktor erre reagált is a parlamenti nyitóbeszédében. Végezetül, tisztelt ház, megerősítem, hogy a Brüsszellel fennálló vitáink ellenére Magyarország továbbra is az Európai Unió tagjaként képzeli el a jövőjét. Tessék, hát meg lehet nyugodni, nem? Hát most ez a helyzet, de Orbán Viktor már több beszédében is utalt rá, hogy a tagság kérdését egy konkrét időpontban majd újra kell gondolni. Hajlandók-e megnyitni ezt a lehetőséget a magyar emberek előtt, hogy a csatlakozáshoz hasonlóan a kilépésről is népszavazáson dönthessenek? Valójában 2030-ra gyúrunk. Ami pedig a 2030-as évszámot illeti, vagy 28-as, az szerintem nagyon fontos évszám. Ekkortájt 2030 környékén kell csúcsformában lennünk. Akkor kell majd az erő. Diplomáciai, gazdasági, katonai és szellemi
erő is. Fog történni, hogy Magyarország bizony a legjobban fejlett országok közé tartozva nem nettó pénzkivevő, nettó befizető lesz majd, és akkor gondolkodhatunk azokra a kérdésekről, amiket ön fölvetett. Ja jó, szóval a pénzről szól az egész? Nem csak a lóvéról van szó, hanem azért is ilyen óvatosan fogalmaz a miniszterelnök, mert a magyarok többsége még EU-párti. Az is látszik, hogy még a kormánypárti szavazóknak is a 79% az Európai Unió mellett teszi le a voksát. De azért ne becsüljük alá a rendszer véleményformáló erejét, elég csak arra gondolni, hogy saját táborukat 12 év kitartó munkájával mélyen orosz ellenesből orosz pártivá formálták. Hogy vérbe folytották forradalmunkat, és visszakényszerítettek bennünket abba az ázsiai zsákutcába, amelyből most újra megpróbálunk kiutat találni. A keleti politika nem tűri az önállóságot, nem tűri a függetlenséget, és nem tűri a szabadságot. A nyugati világ számára a történelmi kihívást a keleti új rend gyarapodó erő jelentik. Ki jelent most nagyobb veszélyt Magyarországra, a nyugat, vagy például Oroszország és a kelet? Nyugat. Nagyobb veszélyt? Nyugat. Az oroszokkal vagyunk, azokat várjuk egyértelműen. Legjobb, hogyha ugye nyílt lapokkal játszunk. Azt tuti, hogy nem sajnálják a pénzt és energiát arra, hogy az EU-val szembeni ellenérzéseket felébresszék. Brüsszel a nyár elején a brüsszeli bürokraták kárszankciókat jelentett be. Önnek is joga van tudni, mire készül Brüsszel. Ez felháborító. Állítsuk meg Brüsszelt. A Magyarország és EU szövetségesei közötti éles nézeteltérésekhez már hozzászokhattunk. A mostani válság viszont a szokottnál is mélyebb. Ennek fő okát a Magyarországról készített lesújtó jelentést jegyző francia politikus nyíltan ki is mondta. Az ukrajnai háború hatással van arra, hogy Magyarország hogyan működik a tanácsban a többi tagállammal. Ez az igazi probléma, amivel szemben állunk, ami érinti az Európai Unió szuverenitását, biztonságát és az Oroszországgal való kapcsolatát. Nagyon aggódunk amiatt, hogy Magyarország ezt aláássa, mert Magyarország talán inkább Putyin és Oroszország oldalánál, mint az ukrán oldalon. Hogy miért vált szinte szakító próbává a háború kérdése? Az Európai Uniót, illetve előszervezeteit eleve azzal a céllal alapították, hogy a kontinenst felégető világháborúk után többé ne eshessenek egymásnak Európa országai, hogy létrejöjjön az Európai Egység. Ez az alapeszmény. Most viszont kitört a háború Európa peremén, és Magyarország ebben a helyzetben az Unió alapértékeit, az egységet veszélyezteti, amiért Oroszországtól meg is kapja a dicséretet. Orbán Viktor 2018-ban meghirdette egy új szövetség felépítését. Van tehát egy ajánlatunk a szomszédaink számára, építsük meg közösen a Kárpát-medencét. Amikor végeztünk a Kárpát-medence fölépítésével, vagy az is lehet, hogy ezzel párhuzamosan, az a feladat is itt áll előttünk, hogy fölépítsük Közép-Európát. A német és orosz világ közötti térséget nekünk, közép-európaiaknak kell megszerveznünk. Ennek az új közép-európai szövetségnek az alapja a visegrádi négyek lettek volna, számos más országgal kiegészülve, ideértve Szerbiát, Szlovéniát és Horvátországot. A visegrádi négyek szövetségének megerősítésébe a magyar kormány rengeteg energiát és pénzt fektetett az elmúlt évtizedben. És ez nem volt hiába való, sőt. Azzal, hogy a V4 országok az unión belül összehangolva léptek fel bizonyos ügyekben, és kiálltak egymás mellett, meg sokszorozták a befolyásukat. Európára romlás vár, de nálunk keleten áll egy vár. V4, motherfucker, V4 crew. V4, motherfucker, V4 crew. Itten újra rend lesz. Strasbourg, Brüsszel, reszkes. 2022-re aztán váratlanul a V4 szövetséggel is komoly gondok akadtak. Visegrádi négyekből Visegrádi 1 a magyar kormány külpolitikája miatt elmarad a Budapestre tervezett visegrádi védelmi miniszteri találkozó a héten. Mit gondol arról, hogy a V4-es védelmi miniszterek nem jönnek Budapestre? Köszönöm szépen, nagyon kedvesek, de most nem. Most egy nagyon szép kutyás eseményen vagyunk, majd legközelebb. Miért nem jönnek most ide Budapestre? Arról. Kérdezzem meg őket, hogy milyen programjuk van, nekem itt egy iskola beruházási programom van. Egy ideig próbáltak kerülni a témát a kormány, de aztán olyan komolyá vált a törés, annyi nyílt kritikát kaptak a szövetségesektől, hogy lehetetlen volt tovább tagadni. És úgy beesett a háború, ami megrázta a visegrádi négyek együttműködésének tengelyét adó lengyel-magyar együttműködést. A magyar-lengyel kapcsolatokban szív probléma van. De mit jelent az, hogy szív probléma?
Ennek megfejtésében a beszédet követően a fideszes újságírók segítettek. Hogy itt a lengyelek ügyében azt tanácsolta nekik, hogy néha használják az eszüket is. És mondjuk ez a lengyeleket, tehát kedveljük, de tényleg nem az eszükért, azért nem lehet. A V4-es elhidegülés fő oka az orosz-ukrán háború, ugyanis Magyarország nem csak a nyugati, de a közép-európai egységet is megbontja, ami felállt Oroszországgal szemben. Amikor a magyar kormány már orosz oligarchákat próbált leszedetni az EU-s szankciós listákról, akkor az európai ügyekért felelős cseh miniszter már így nyilatkozott. Myslím si, že Maďarsko došlo hodně daleko, došlo podle mě na okraj jakési propasti a teď se musí rozhodnout, zda půjde od toho okraje zpět, anebo riskne skok, o jehož teda dopadech já teď nechci spekulovat. ...1997 óta talán még sosem volt ilyen jelentősége annak, hogy a NATO tagjai vagyunk. A nyugati országok védelmi egyesülésének vezető hatalma az USA. Így a biztonságunk szempontjából döntő kérdés, hogy milyen a viszonyunk az Egyesült Államokkal. Az előző amerikai elnökkel, Donald Trumpal kifejezetten szívélyes Orbán Viktor kapcsolata. 2016 nyarán Orbán a világ vezetői közül elsőként biztosította támogatásáról az akkor még szinte esélytelen jelöltnek tartott Trumpot. Én nem vagyok Donald Trumpnak a kampányembere. Sose gondoltam volna, hogy fölmerül valaha is a fejemben az a gondolat, hogy a kinyílt lehetőségek közül mégiscsak ő volna a jobb Európa és Magyarország számára. Sose gondoltam volna. Jó stratégiai húzás volt, de Orbán igazából nem is kockáztatott akkorát. A demokratákkal való kapcsolata ekkora már nagyjából menthetetlen volt, úgyhogy különösebb rizikó nélkül tehetett tétet a republikánus jelöltre, és ez be is jött. Highly respected, you've kept your country safe, you've done a good job. Great job, tremendous job, relationship is very good. We love Hungary. Probably like me a little bit controversial, but that's okay. Most ugyan a demokraták vannak hatalmon, de abszolút van rá esély, hogy a 2024-es elnökválasztáson fordul a széljárás. Trump visszatérése egyáltalán nem kizárható, de ha nem őt személyesen jelölnék a republikánusok, akkor is a hozzá köthető irányvonalat követheti a párt. Ebben az esetben az egyik legesélyesebb elnökjelölt Ron DeSantis floridai kormányzó lehet, akit időnként az amerikai orbánizmus meghonosítójaként jellemeznek. Hogy miért ennyire népszerű az orbánizmus az amerikai jobboldalon? Egyfelől, mert azt látják, hogy Orbán újra és újra győz, másfelől, ahogy Rod Dreher, amerikai konzervatív közíró, Orbán Viktor rajongója összefoglalta. Conservatives in America need to learn from the Orbán government. Viktor Orbán understands that we are in a civilizational war here. This is not just typical left-right. This is about civilization. When they come after your kids, you know, it is something so serious. Lehet, hogy kultúrharcos ügyekben, illetve a migráció kérdésében az amerikai és a magyar jobboldal egymásra találtak. De ettől még egy fontos bökkenő akkor is maradt. Ami pedig nem más, mint a magyar politika orosz párti orientációja, ezzel valószínűleg egy esetleges republikánus kormány sem értene egyet. Sőt, Kína ügyében a republikánusok még a jelenleginél is keményebb vonalas álláspontot képviselnek, és hát Ukrajna további felfegyverzését is kétpárti támogatás övezi. Arról nem is beszélve, hogy akár republikánus lesz a következő elnök, akár demokrata, a NATO elárulását valószínűleg egyik oldal sem értékelné, márpedig a Fidesz lapjában, a Magyar Nemzetben gyakorlatilag nyíltan erre buzdítanak. Pilhál Tamás így fogalmazott. Oroszország évtizedek óta nem ellenségünk, sőt, tisztességesebb partnerünk, mint némely úgynevezett szövetségesünk. Ha a harcok netán NATO-Oroszország háborúvá terebélyesednének, aminek sajnos egyre nagyobb a veszélye, nekünk mindenáron, bármi áron ki kell belőle maradnunk. 5. cikkei ide vagy oda, nem szabad háborúba keverednünk Oroszországgal. Mindent összevetve Magyarországnak az összes szövetségesével súlyosan megromlott a viszonya. És ezeket a kapcsolatokat nagyrészt az orosz-magyar barátság oltárán áldoztuk be. Na várjál, ha már barátság. Nem pont ezen a héten ünnepelte azt Orbán Viktor, hogy baráti kormány került hatalomra Olaszországban? Giorgia, sono una donna, sono una madre, sono cristiana. 25 settembre. De attól még, hogy Európa egyes országaiban jobboldali kormányokat választanak meg, nem jelenti azt, hogy új szövetségeseink lennének. Az meg tuti, hogy a visegrádi négyeket, amit 30 éve építgetünk, nem tudják ezek pótolni. A legfontosabb kérdésre pedig egyszerűen nem tudjuk a választ. Nem látszik az, hogy pontosan miért éri meg beáldozni ezeket a szövetségeket. Hát az igazság, én ezt nem értem, ezt a
ezt az orosz barátságot gazdasági racionalitás szempontjából. Nem kapunk olcsóban gázt, nem kapunk több gázt, nem kapunk olcsóban olajat, mint mások. Az elmúlt években szinte semmit nem haladt a paksi beruházás. Nem a Kremlből érkezett rengeteg pénz Magyarországra, hanem az EU-ból. Nem az oroszok biztosítottak katonai védelmet nekünk az elmúlt 25 évben, hanem a NATO. Orbán Viktor beszédeiből egyetlen magyarázatot lehet kihámozni, egyszerűen hisz Oroszország verhetetlenségében. Tehát az ukránok sosem nyernek háborút Oroszország ellen amerikai kiképzőtisztekkel, meg fegyverekkel. Egész egyszerűen, mert az orosz hadseregnek aszimmetrikus fölénye van. Oroszország tartalékai pedig végtelenek. Emberben és fegyverben egyaránt. A politikai intuíciója azt sugja, hogy Putyin végül felülkerekedik Ukrajnában, és hosszú távon az elpuhult nyugat alul marad. Erre a hétre ez volt a Magyar Yeti. Fontos, ne felejtsetek el feliratkozni, lájkolni, kommentelni, megnyomni a csengőt, és csatlakozzatok a Körhöz, a 444 klubjához, alul a videó alatt mindent megtaláltok. Sziasztok! Sokan mondták, hogy más lettem, pedig csak mentem, a dolgomat tettem. Egyedül járok, nincs mellettem senki az ében, a szívem elvesztem. Mondd meg, hogy hol vezet ez az út, nincs már fény, végtelen alagút. Egyedül járok, nincs mellettem senki.